Sziasztok, Respot HD vagyok, és most ez a legelső Redstone-os videóm. Ez nem Redstone tutorial, ez ugye csak egy ilyen bemutató. Ez egy szép kis kandalló, méghozzá Redstone-nal működő, és van még egy kis plusz funkciója is ennek a kandallónak. Kinyílott a titkos ajtó, és itt a mi kis szobánk. Hát ez így csak ilyen, ez ilyen láva szar. Na mindegy, de lerejthetitek cuccaitokat, vagy akár még a barátaitok elől is elrejthettek néhány dolgot. Na, először is bemutatom csak így kinézetre. Már nem is tudom melyik update hozta azt, hogy nem csak ilyen tűzgolyóval lehet begyújtani ezt a pokolkövet, és hát akármit, ugye ő fogja adagolni nekünk, az adagoló. Akkor kiveszünk még egy kovakövet, illetve kovakő és acélt, nekem öngyújtó és kész. Na, ez itt még csak karra van megcsinálva, szóval nincsen meg az a behúzós, amikor én ugye ide lerakom a redstone-t, és akkor nyílik ki, és csukódik be. Felveszem a fákját, lerakom, így. Ez ugye egy pillanatnyi jelet ad, behúzza a piszton. Jó, mindegy, azt majd később elmagyarázom. Ha szeretnétek erről tutoriált, akkor szóljatok, és szívesen megcsinálom. Ez a kar vezeti ezt, ugye ilyenkor lehet átmenni rajt. Annyi szépséghibája van az egésznek, hogy ez itt látszódni fog, de az semmi. Én a piros gyapjút azt a redstone-ozáshoz használtam, szóval nem muszáj pont azzal. Akkor nézzük is meg. Meghúzzuk, begyulladt a kandalló, ezt itt be lehet építeni, ezeket a repeateröket is, ez egy kompakt rendszer, nem az én nagy szüleményem. Ez egy német Minecraftosé, azt hiszem. Szóval ennyi is ez a kis videó. Ha szeretnétek róla tutoriált, akkor szívesen megcsinálom, írjatok kommentet, és ha összegyűlik minimum 5 vagy pár komment, illetve privát üzenet, akkor szívesen segítek. Sziasztok!